Here I go out to sea again. The sunshine fills my head, and dreams hang in the air. Goes in the sky and in my blue eyes. You know it feels unfair. There's magic everywhere. Sziasztok! Madeira ízeit fogom bemutatni ebben a videóban. Mi az a spada, espetada, picado, bolo de caco, lapás, lulás, mexillau. Mindenre sor fog kerülni ma, hogy pontosan tudjátok majd, hogy mit választatok az étlapról, ha itt jártok. Kezdjük az alapokkal. A tremószó az, amivel biztos, hogy találkozni fogtok, hiszen kérés nélkül elétek teszik bármelyik étteremben, hogyha rendeltek bármilyen italt. Ez itt a sörcsusza. Magas a rosttartalma, a fehérje tartalma rendkívül egészséges, a belső részét tesszük csak meg, a külső héját pedig egy külön tágába tesszük, amit erre kapunk. Tremószót úgy kell lenni, hogy a szélénél kiharapod, és a közepéből még egyszer mutatom, simán ki lehet nyomni a belsejét utána. Becsúszott. Kiugrik belőle. Na most még egyszer. Így, és akkor itt kijön a belseje. Ez az. Okay. Ezt mi, amikor ide költöztünk, még nem tudtuk, hetekbe telt, mire rájöttünk, hogy miért adnak hozzá mindig egy külön tálkát, úgyhogy addig mi héjastól ettük, úgy is lehet. Mai napig látjuk a turistákat, hogy héjastól bekapkodják, ilyenkor mindig tudjuk, hogy nem idevalósiak, vagy csak most frissen költöztek ide. Hát igazából vicces, de semmi baj nem lesz, hogyha az ember úgy eszi, úgy is meg lehet enni, de sokkal élvezetesebb, hogyha csak a belső részét esszük meg. Nézzétek, hogy reagálnak a helyiek, hogyha látnak egy fiatal párt éppen fotózásból jönni. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life. Fügyülnek, hangoskodnak, kiabálnak, csókot követelnek. Imádom Madeirát. Annyira szerettem, hogy éppen most, amikor csináltam nektek ezt a videót is, becsúszott egy ilyen, mert ez adja át maximálisan ezt a Madeira hangulatot, de most menjünk is tovább. A másik, amivel biztosan fogtok találkozni Madeirán, ez a bolo de caco. Ez a kerek kis buci, fokhagymás, vajas kenyér lényegében megpirítva. Ha azt kérdezik, hogy kértek-e bármilyen kenyeret, akkor erről van szó. Tehát itt nem nagyon fogtok mást kapni, csak is ezt. Erősen fokhagymás, szokjatok hozzá, Madeirán mindenbe beleteszik a fokhagymát. Ez pedig itt a lapás, ez egy tengeri csiga, egy nagyon különleges étel, mi itt találkoztunk vele először, nagyon finom fokhagymás ez is, akkor finom, hogyha ilyen sercegve frissen hozzák ki. Ez a kisfiam nagy kedvence, minden egyes alkalommal előételnek ő ezt kéri. Az enyém pedig a mexillau, ezek ekkora hatalmas nagy kagylók, és ez ugyanúgy akkor finom, hogyha frissen kapjátok, és így serceg, amikor megszóljátok citrommal. Jó volt. Ha jól van elkészítve, akkor egyetlen könnyű, laza mozdulattal sikerül elválasztani a híjától egy villával, és nagyon könnyen meg lehet enni, nem rágós, nem okoz semmi problémát. A másik nagy kedvencünk a lulás. Ezek tintahal karikák helyett tintahal darabok, roston sütve, nagyon finom, ez is lehet kérni csípős verzióban, vagy csak simán sós verzióban. Fantasztikusan finom, ezt is meglocsoljuk citrommal. Madeirán ezek a tengergyümölcsei ételek teljes mértékben a normális kategóriába tartoznak, nem drágábbak semmivel, mint egy húsétel például. A madeiraiak a halételeiken kívül a hússal is egy elég extrém viszonyban vannak külön erre szakosodott éttermek, amik az úgynevezett
espetádára, így van írva, de espetádának kell ejteni, szakosodtak, ezek húsnyásak, amik marhahúsból készülnek legtöbbször, de lehet csirkét is választani. Itt most látjátok, köretként lehet hozzá kérni mio fritót, ez a mio fritó, ez egyfajta kukoricalisztből készült étel. Nagyon vigyázzatok, hogyha ilyet kértek, rendkívül finom, viszont belül atomhőmérsékletű, nagyon-nagyon forró. Húsnyásakat lehet kérni ilyen normális fémből készült nyáson, de lehet kérni babérágon is, akkor még finomabb. Egy ilyen nyás 2 embernek is elég, mi mindig 4-ünknek 2 szoktunk kérni, és elég szokott lenni, hogyha kérünk hozzá mio fritót, egy salátát és sült krumplit. Az erre szakosodott éttermekben nem is lehet nagyon mást kapni. És nincs is rá semmi szükség, hiszen pontosan emiatt jövünk ilyen éttermekbe, hogy ezt együk. Én már nem is ennék máshol a szigeten spetádát, csak is erre kifejezetten kialakított éttermekben. Az 5 legjobb ilyen étterem éppen tesztelés alatt van, erről külön videót fogok csinálni, hogy szerintünk ár-érték arányban melyik a legjobb 5. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life. It's a wonderful life. Spetádát lehet kérni különböző éttermekben, akár hallal is, tehát van, amelyik kimondottan spetáda atum, tehát tonhal, vagy pedig spetáda tengergyümölcsei, és azon van ráktól kezdve tintahalon keresztül mindenféle. Tehát lényegében ez a szó, ez a spetáda, ez azt jelenti, hogy nyásra van húzva. Ez itt Madeirán nagyon elterjedt, baráti összejövetelek, családi összejövetelek, hétvégén össze-vissza az utak mellett láttok ilyen sütőket, ahova kimennek és nyásra húzzák a különböző dolgokat, és ott együtt összejönnek és sütögetnek. Nem összekeverendő a spádával, ami leírva is és kiejtve is nagyon hasonló, tehát az espetáda az a hús, és az espáda az a hal. Ezért a kiejtésért már biztos meg fognak lincselni, de így sokkal könnyebb lesz nektek megérteni a különbséget és megtanulni, mert ahogy a portugálok ejtik ki, úgy semmi különbség nincsen, úgyhogy inkább az étlapon is majd mutassatok rá, hogy melyikre gondoltok, mert ha visszakérdez, hogy spda vagy spda, azt nem fogjátok tudni, hogy most éppen melyik, és akkor kaptok, amit kaptok. Aztán véletlenül szaftos húsnyások helyett ilyen hatalmas, nagyfogú, horror, fekete halak kerülnek a tányérotokra. Na jó, nem, ezt gyönyörűen megtisztítják, fehér halfilét fogtok kapni, hogyha spádákon banánát kértek itt Madeirán, ez egyik legtradicionálisabb és legfinomabb étel. Gyerekeknek is ajánlom, szálka sincs benne, rendkívül finom halfilé banánnal, vagy marakujával. Amivel még Madeirán minden étteremben, minden étlapon találkozhattok, az a tonhalfilé, vagy tonhalszték. Nem fogok szépíteni, többnyire túlsütik, nem fogjátok médium vagy rare formában kapni, kivéve, hogyha már tudjátok, hogy hova kell menni. De erről már készítettem egy külön videót, én Seychellesban az egyik partmenti bárt ajánlom, nézzétek meg azt a videót, ha van kedvetek, érdemes. Most pedig menjünk tovább, ami még szintén minden étteremben, minden étlapon megtalálható Madeirán, az a picado. Ez így néz ki, így hozzák ki, ez egyfajta marhahúsos étel, de lehet kérni csirkével vagy vegyesen is, és sült krumplival hozzák, mindig ez benne van az árban, olyan, mint egy brassói Magyarországon. Az én gyerekeim imádják, viszont mindig nagyon sokat kell rá várni, úgyhogy mi felszerelkezünk, viszünk magunkkal játékokat, sztorikockázunk, vagy kártyázunk, vagy jó sok tremószót eszünk, mire megérkezik. A tremószót főleg sör mellé adják, úgyhogy mivel a kisfiam nagyon szereti, mindig kell kérni sört is, viszont nem mindig szeretnénk alkoholosat inni, de szerencsére adják az alkoholmenteshez is. Itt Madeirán van egy saját sörüzem, ez a korál, nagyon finom, az a típusú sör, amit én nagyon szeretek, tehát egy kicsit kesernyés, és az alkoholmenteshez is kaphattok, szóval nyugodtan lehet utána vezetni. Amit még meg szeretnék említeni Madeira kapcsán, egy nem kimondottan madeirai étel, hanem portói, ez a francesinha. Ez egy hatalmas nagy szendvics, 2 szelet kenyér között steaktől kezdve sonka, szalámi, szalonna, amit csak el tudtok képzelni, beleraknak, egy igazi kalóriabomba, leöntve egy paradicsomos szósszal, aminek az alapja vagy sör, vagy viszki, vagy portói bor, minden étteremnek megvan a saját maga specialitása, ezt is rengeteg helyen fogjátok látni az étlapokon, jó, hogyha tudjátok, hogy miről van szó.
Ó, és igen, a poncsa. Így néz ki a poncsa, ez a tradicionális madeirai ital, de erről is készült már külön videó, nézzétek meg ott, hogy készül. Ez a rum alapú, citromos, mézes kis koktélital, ami elterjedtebb Madeirán és népszerűbb, mint otthon a házi pálinka. Ha már a népszerűségnél tartunk, én nem gondoltam volna, hogy van még egy olyan hely a világon, ahol annyira népszerű a leves, mint Magyarországon. Mi 10 évig éltünk Németországban, mielőtt Madeirára költöztünk, volt kétféle leves, paradicsomleves meg hagymaleves, úgyhogy akkor ettünk levest, hogyha én otthon főztem. Ez itt a sopa de pêche, ez egy halleves, nem halászlé, ne olyanra számítsatok, minden étteremben másképpen néz ki, van benne mindenféle hal, kagyló, rák, hol hogy készítik. Aminek én nagyon örültem, hogy van húsleves, sopa de galinha, vagy ahogy a madeiraiak mondják, canja. Ennek az érdekessége, hogy nem tészta van benne, hanem rizs. És az utolsó 5 percben beledobnak egy kis fahéjrudat, amitől nagyon egzotikus íze lesz, de hozza ezt az igazi húsleves feelinget is. Mi nagyon-nagyon szeretjük, sokszor kérjük, jól lehet vele lakni, 3 euró körül van az ára, tehát fantasztikusan gazdaságos is, és finom. Úgyhogy ha egy kicsit nyitottak vagytok erre a rizs témára, akkor mindenképpen ajánlom megkóstolni. Épp úgy, mint az asszordát, ami egy tipikus portugál leves, egyfajta újrahasznosítása a száraz kenyérnek. Ebben a levesben a fokhagyma és az olívaolaj dominál természetesen, és a koriander. Szóval, aki nem szereti a koriandert, annak felejtős. A tojást itt Portugáliában, Madeirán mindenbe belerakják, ezzel nem kell csodálkozni, és a száraz kenyér az alapja. Szóval ez egyfajta kenyérleves, házikoszt, de a tradicionalitása miatt sok étteremben megtalálható, és szeretik is a turisták. Egy ilyen kis fazékban kapjuk, és akkor magunknak ki lehet szedni. Főleg hegyvidéki éttermekben lehet kapni, ez most itt a Pisztrángos étteremben van, majd megadom a leírásban a pontos koordinátáit. Egy nagyobb túra után, télen, amikor átfagytunk, azért ettől a levestől föl lehet melegedni. Természetesen Madeirán is minden étteremben megtalálható a paradicsomleves, és természetesen ebbe is beleteszik a tojást. Ettől a gyerekeim ki vannak akadva, én meg kimondottan üdvözlöm, én szeretem, úgyhogy mindig megeszem belőle. Na de most figyeljetek, Madeirán még kőlevest is lehet kapni. Ismeritek a kőleves történetét? Én azt hittem, hogy magyar népmese, de kiderült, hogy nem. Mindenki másképp ismeri. Írjátok meg, hogy ti hogy ismeritek, vagy hogy ismeritek-e ezt a történetet. Ami még említésre méltó ebben a gasztro videóban, hogy van gesztenyeleves is az Apácák völgyében, amit rendkívül ajánlok mindenkinek, hogy látogasson el oda és kóstolja meg. És ha már ott jártok, ne hagyjátok ki a finom sült gesztenyét sem. De erről is készítettem már külön videót, ezen a linken megnézhetitek. Azok számára, akik nem all-inclusive szállodába jönnek, vagy olyan szállodába, ahol van reggeli, jó hírem van, Madeirán egy igazi élmény reggelizni menni. A legnépszerűbb reggeli közé tartoznak a tosztok, ez lehet sajtos, sonkás toszt, itt tostának hívják, tosta mista, amiben sajt és sonka van, tosta atum, az a tonhalas, vagy pedig tosta frango, az pedig a csirkés toszt. Nagyon finom mindegyik, tényleg minden étlapon megtalálható, és ezt napközben is lehet kérni snacknek. Ehhez egy pohár frissen facsart narancslé, mennyei. Itt Madeirán mindig frissen facsarják a narancslevet. A másik nagy sláger az omlett. Ezt is lehet kapni omlett mista verzióban, ez azt jelenti, hogy sonkás sajtos, ugyanúgy, mint a tosta esetében, egy jó nagy salátával, vagy sült krumplival és salátával, ki hogy kéri. Ezzel biztosan jól lehet lakni, nem fogtok éhesek maradni. 4,5 euróba kerül az egyik kedvenc helyünkön, a Peña de Aguában, ami megtalálható São Martinhoban is, de a belvárosban is. Ha ettől könnyebb reggelire vágytok, akkor egy jó kis zapkása, vagy műzli, joghurttal, gyümölccsel a parton, például itt a Praia Formosán, higgyétek el, hogy nem fogjátok megbánni, fantasztikus a hangulat, remek a kilátás, megfizethető a reggeli, nem muszáj mindenképpen a szállodát reggelivel együtt bukolni, nyugodtan gyertek ki és élvezzétek Madeirát együtt a helyiekkel. Főleg, ha későn kelők vagytok, és úgyis lemaradnátok a szálloda reggeliéről, akkor egy ilyen brancsolós helyet ajánlok, mint a Loft. Hát itt aztán tudják, hogy mitől döglik a légy, a édes szájúak imádni fogják az amerikai palacsintájukat. Többféle verzió is van csokis, sima, ilyen-olyan öntettel, gyümölcsökkel, mindenfélével, de ezerféle másik reggeli is van, mint például a német típusú Bauernfrühstück, hogyha valaki ilyen kemény reggelire vágyik. De van rengetegféle szendvicsük,
húsos szendvics, tojásos szendvics, a tojásnak különböző formái, budjantott tükör, rántotta, tényleg mindenki megtalálhatja azt, ami neki a fogára való, és hát a legjobb, hogy itt kikészítik nektek a játékokat, ez a hely minket ezzel abszolút megvett, hogy figyelnek arra, hogy az emberek ne unatkozzanak, amíg várnak a kajára, és hogy jól érezzék magukat. Minden asztalon van valamilyen játék, aztán ezt össze lehet cserélgetni, ki mivel szeretne játszani. Hát imádom. There's magic everywhere. Itt közvetlenül a loft mellett, az álfornó étteremben ettem életem legnagyobb salátáját. Az ember vágyik valami könnyűre, és enne egy kis salátát, és kap egy nagy tállal. A borsszóró se kicsi, ezen is jót nevettünk, nagyobb volt, mint a bácsi, aki hozta. Na minden esetre csak azt akartam ezzel mondani, hogy a saláták is nagyon megérik. Madeirán egyik finomabb, mint a másik. Tényleg imádom a salátájukat is. Wonderful life, no need to laugh or cry. It's a wonderful, wonderful life. Na és a haltálak. Hogyha valaki szereti a tenger gyümölcseit, akkor egy 2 személyes haltál is mindig jó választás lehet. Simán 4 embernek is elég. Nyilván nem 4 megtermett férfi embernek, de nekünk egy 4 fős családnak simán elég szokott lenni egy haltál. Nagyon-nagyon sok minden van rajta, megpakolják, nem sajnálják a dolgokat, higgyétek el, hogy megéri. Igazi kulináris élvezet ez, tényleg. Már meg is éheztem. Megmutatom nektek, hol lehet a legolcsóbban ebédelni Madeirán. Ez a Pingo Doce-ban, az önkiszolgáló étteremben lehetséges, ahol ilyen büfé rendszerben válogathattok a különböző ételek közül, és gramra fogtok fizetni. Tehát mindegy, hogy mit választotok. Van mindig rizs, krumpli, különböző húsok, saláták, tészták, tengergyümölcsei, zöldségek, gyümölcsök. Tényleg minden van, és minden nagyon finom, jó minőségű, friss. Csak a mihez tartás véget, megmutatok most nektek egy ebédünket. Ez 4 főétel, ivólével, 2 levessel, zsömlével, kakaóval, és még egy cider is van benne. Így fizettem ezért a 4 ételért 15 eurót. Azért ez elég baráti, nem? Egyszer a takarítónőm mondta, amikor beköltözött hozzánk, amíg mi Amerikában voltunk, és mutogattam neki az edényeket, hogy tud főzni, hogy én nem főzök, a Pingo Doce olcsóbb. Onnan hozzuk a kaját. Úgyhogy hoztam én is egy adag levest haza, most megmutatom nektek. Ez egy leves. Nem spórolták ki láthatóan a tölteléket. Én ebből csináltam egy fazéklevest, mert föl kellett higítani, mert még főzeléknek is sűrű volt. Úgyhogy a főzést így sem úsztam meg, de nem panaszkodom. Tehát 2,50 € összehozni egy ilyen levest, azért az szerintem több, mint baráti. Amire még nem tértem ki ebben a videóban, de nagyon fontos, a gluténmentes étrendet követők a Terra étteremben találják meg a számukra legmegfelelőbb ételeket. Itt a menü 50%-a gluténmentes, és pontosan jelölve vannak a vegetáriánus és vegán ételek is. De a húsimádók sem panaszkodhatnak, kiváló húsételek is vannak, viszont ez egy jóval magasabb árkategória. Mint látjátok, Madeirán bőven lehet válogatni szuper éttermekből, szuper ételekből, olcsóbbak, drágábbak, gluténmentesek, tényleg mindent meg lehet találni, de a legszebb az egészben a környezet, ahol ezt elfogyaszthatjuk. Ez a gyönyörű millió, napsütés, pálmafák, óceán, gyönyörű kék ég, hát nem lehet megudni Madeirát, most már 3 éve élünk itt, és még mindig nagy bajba vagyunk, hogy hová menjünk nyaralni, hogyha beköszönt a nyár. Egyelőre nem mentünk sehová, itthon vagyunk, hozzánk jönnek rokonok, barátok. Ez az oka annak, hogy most egy picit ritkábban jelentkezem. Szeretem kihasználni az időt a gyerekeimmel. Nézzétek, milyen ügyes a lányom. Annyira büszke vagyok rá, úgy dobálja a palacsintát, igazi magyar lány, le se tagadhatná. És hát élvezem Madeirát is, amennyit csak tudunk, elmegyünk itthonról, és strandolunk, vízividán parkozunk, csúszdázunk, élvezzük a nyarat. Ha megunjuk a 30 fokot, akkor fölmegyünk a hegyekbe, ahol 15 fok van, a lányom majd meg fagy, és túrázunk egy nagyot. Madeira ugyanis erre is kiválóan alkalmas, és hát ilyenkor természetesen találkozunk állatokkal is, mármint a miénket leszámítva, ugyanis a kutyus is mindig jön velünk. Ő is élvezi, hogy szabadon lehet, az állatok is itt élvezik, hogy szabadon lehetnek, Madeirán mászkálhatnak össze-vissza úton, útfélen, tehenek, bikák, bárányok, kecskék. Ezt te honnan tanultad? És mi is élvezzük ezt a szabadságot, hallgassátok meg a gyerekeimet, hogy mennyire el tudják magukat engedni egy-egy ilyen túra alkalmával. Betörik az ablakot, leültik
rakják, hogy betolják a vécébe, hogy nyugodjon békébe. Baj, jó baj. Hát még jó, hogy nem járnak erre sokan magyarok. Hát igen, de ezt nem tőlem tanulták, csak szólok, hanem az apjuktól. Hát ennyi fért ma ebbe a videóba. Örülök, hogy itt voltatok velem, remélem tetszettek az ételek, remélem a ti nyaratok is hasonlóan szuperül telik, mint a miénk. Találkozzunk legközelebb, és iratkozzatok fel, hogy le ne maradjatok. Ciao. There's magic